most akkor mi lesz? Vagy a Szandrai? Ez Zsák ám! Ti nem láttátok a táblát? Akkor menjél balra. Azt arra mi van? Földes út, menjünk. Közöd a bukanót. Erre elmerünk menni. Ja, hát gyorsabb ne menjél, jó, mert bajok vannak ezzel az úttal. Hát gyorsan már menjél. Valaki meg baktályokat itt. Szerintem erre nem jár rendőr, vezessek én. Állj meg, vezetek én. Nem áll. Hagyj vezessek már. Nem áll, mert van erre akácfa. Ja, már kettő kitörő, de legalább másik kettő megmarad. Itt jobbra merre megy az út. Azt itt merre? Még jobbra. Várjál. De úgy van, került ki. Mező? Az mező van. Jó. Állj meg, vezetek én. Ismerem a terepet. Állj már. Jó, akkor így kiszállunk. Nem szálljatok ki. Jó. Biztos vagy több van. Bekötöm az övet, várj! Várjál, bassza, bekötöm az övet. Várjál, bassza, bekötöm az övet. Várjál, nem bírom még mélyre az autó. Úgy állsz. Úgy akarsz ott átmenni. Hát ott felesd el, Balázs, hallod, el fogunk akadni. El fogunk akadni. Itt simán. Ott már biztos, hogy nem simán. Oda bele ne menj, te állat. Oda bele ne menj, innen kerülj akkor. Vagy gyerünk, Bazd meg! vagy gyerünk inkább vissza. Visszafelé. Még akkor videó. Vigyázz, majd jött megint megzik. Kapunk ám, hogy nem vagyunk ott. Ott még nagyobb. Azért itt olyan mocsán. De erre traktorral járnak, meg izé. Hopp. Nekem is van. Ismerem a terepet, nem kell félni. Ismerem a terepet, nem kell félni. Azt lát! Baszd meg! Ez egy állat! De várj, megy a videó! Hármat is dobjál neki! Most, vissza, és kettő. Új. Itt nem megyünk át. Ott nem. Hova fogyog a sár ide rám? Kettőbe. Ott nem van húzva a Bazsinak az ablak. Húzd már föl Balázsnak! Hogy megyünk itt vissza sárosan? De hogy megyünk ki vissza? Háromba. Dobi. Te csodálsz, fölmászik. Haló? Aha. Ha innen nem jövünk. Semmi. Igen, megyünk. Nem tudok kiszállni, bazd meg. Nem tudom. Hát egy picit. Ne sokat. Jó. Ne húzd fel az ablakot, Balázs! Megy. Egy van. Hallod, húzd már fel az ablakot, mert bejön a víz, bazd meg. Jó. Oké, jó. Na, háj. Tiszta sárok leszünk. Hát ide most itt maradtunk ám, Balázs, csak úgy szólok. És még ki sem tudok szállni, illetve ki tudok, ki akarok. De hallod, az ablakot mindenképpen húzz föl, mielőtt te ülj be. Simán ki tudsz menni. Lassan. Lájtosan. De az ablakot te húzz föl, ne padlóval. Orbát, nem mozdítsd, hátra, nagyon lassan. Hátra? Na húzd fel az ablakot. De tiszta sár lesz-e? És az én pólóban rajta. Nem baj. Előre. Oké, megvan már, szállj ki. Átmászok ide, bazd meg. De az ablakot húzzátok föl, mert nem akarok Nem szállni. pörgettem meg a kereket. Várjál. Hátad is sár. Balázs, az inkább húzz föl, jó? De adjál már. Szomat. Hozzuk menni átütni. Nem biztos, hogy mozdulni fog. Hát szerintem erősebben próbáld. Nem megy. Hol a telefonom? Ott.